My most marvelous apprentice. It's good to see you've made it safely to Alderaan. It really is a wonderful world, so rich in history. It's a shame you won't have time to visit the libraries. I've never understood your fascination with reading. To each his own, I suppose. Alderaan is a planet in the throes of civil strife. A usurper sits on the throne and all of Alderaan's nobles make war. Your artifact was discovered by the Jedi Order years ago, and given to one of Alderaan's noble houses. I don't know which one. I guess I'd better start asking then. House Thule is allied with the Empire. Their young leader, Alana Thule, is eager to help you. Go to House Thule and speak with her. Hopefully with her aid, you can reclaim the missing artifact. Oké. Indulhat a Jedik titka felfedezése küldetés. Helyes. Mivel lecserélem a markeremet, mert itt minden fehér zöldre. Ja. Abban látszódik. Ott a trónus. Elméletileg egy bitorló rajta. Igen? Akkor nézzük meg magunknak azt a bitorlót. Ja. Lord Jorathul. Azt hittem Lord Jorelion. Ő a fenség? Most ő. Lord Jorathul. Egyébként ez a család az, aki velünk a Empire-rel szimpatizál. Igen? Ennek egy rokonát kell megkeresni, mint úcsizni vele. Mi a Csajt, manó? jól emlékszem. Tudod, hogy kik lesznek még itt? Kik? Tudod, hogy melyik család lesz még itt, ami ismerős? Hát az orgánák. Orgánák? Ja. Hát mert innen származik. Azt hittem, hogy orgána van az úgy a trón környékén. Welcome, Sith. I'm sorry for the chaos. Alderaan is on the brink of civil war, but House Thule owes the Empire so much. I am honored. How gracious. If not for the Empire, House Thule, I would not be on Alderaan today. But our history can hardly be of interest to you. Darth Zash mentioned you're after a certain artifact. Am I correct? You've heard correctly. Excellent. Then I should be able to help you quite a bit. Allow me to introduce Morin. He's my personal Sith guard. He did some preliminary investigation after A Sith guardnak eléggé magas szinten van a corruptionja, hogy látom. I began my research on a hunch house Organa close to ties with the Jedi. We captured and chatted with a chamberlain of House Organa. Vannak a guardnak eléggé szétárad a Sith corruption a pofáján. Mindjárt megnézem, még ahogy csajodumálok. What's the Elysium? The Elysium is an ancient and majestic ruin on Alderaan, now reduced to a battlefield. Unfortunately, the Elysium is sealed tight, and the key is held by Nomar Organa,
A powerful, Igen, revered, kicsit and insufferable szétszívta az Jedi master. agyát. You are the only Sith on Alderaan who even stands a chance of defeating Nomar. We must bring him here. Nomar Organa has a reputation for strength and power, but above all, for his principles. He is, by all accounts, the perfect Jedi. But everyone has weaknesses. Isn't that right? Everyone has weaknesses, but especially Jedi. I suggest you start in the library of House Alder. They are devoted keepers of Alderaan's history. Personal connections, I think, would be most useful. Siblings he was particularly close to, childhood friends. But be careful. House Alde is a close ally of Organa. They're likely to attack anyone from Thule on sight. It's a pleasure to meet you, Sith. No. No. Itt is van izés. Itt ugye el lehetne kezdeni a bolygó questet, de most minket nem érdekel. Így is. Ó, 11. Ezért rábaszunk. Old postnak a portját kerestem. Meg hogy eljöttem két guard mellett. Ez ilyen. Valamelyik kő borított. Droid, most megfizetsz. Az igen. Az a szegény civil is áldozatul esett, kapott a... sikongozva elfut. Majdnem ugye kaptam, majdnem beadódottam. Kemény volt. Az igen, mi van itt? Kik ezek a srácok? Nem viccelnek. I thank you all for gathering here. Friends, family, everyone. As you know, this is the day that Rahana and I were to announce our intentions to be married. Nomar, what are you saying? I'm sorry, Rahana, but I've had... I mean, there's been a change. You coward! I have a responsibility to the Jedi Order. I have decided to continue with my training in the Force. Off-world. It's your family, isn't it? They talked you out of this. Damn Organas think you're too good for us. For my daughter? You'd better be sorry. You will be sorry.
Hát... Ez kellemetlen fordulat. Elmenekült az esküvő elől. Hát, eszébe jutott, hogy amúgy Jedi. Né, nem mondod. Aztán, és most jutott neki eszébe. Az esküvőnél már jobb később, mint soha. Gratulálok. Skacok, amúgy Jedi vagyok. Tudjátok, mi nem nősülünk. Ne basszál, fiam. Se gáz, már 4 millióba került az esküvő. Kiköhögöd még itt az Persze, csak a virágok. Csak a virágok 4 millió volt, fiam. Adósságba került a családunk miatt. El kell árverezzük a nénikédet. Igen. Kétszer. Kétszer, ja. Ja, úgyhogy most kénytelen vagy átállni a sötét oldalra. A sötét oldalra. Így van. Amúgy ez egy hatalmas sztori volt ideig eljönni, ez az infója. Igen. Legendary küldetés. Ez meg énekel, vagy zenél a Fly. Nyikorog. Keep me apprised of the situation, Ertl. We may need to take action. Ah, Sith. Sorry to keep you waiting. I hope your search in House Alde was fruitful. I've been anxiously dreaming up scandals we could catch the spotless Nomar Organa in. Not really a scandal, but he was engaged once. Engaged? Interesting. Jedi aren't usually the marrying kind. Let me see. Engagement announcement Nomar and Rihanna. My goodness, this is juicy. It must have been somewhere between 20, 30 years ago. Long before I was born, but I remember hearing my nurses talking about it. The sister to the Lord of House Rist was engaged to a prominent noble against the wishes of both their families. The coward broke it off. You think this Rihanna is Lord Rist's sister? It's a perfect fit. Rist is a house of highly trained assassins, and Lady Rist is no exception. But she is perhaps most noted for her stubborn refusal to marry, and for the humiliations she pours on those who ask. Looks like Lady Rist and I need to chat. Yes, I'd say so too. And if she is still in love with Nomar, then you may be able to convince her to lure Nomar to Alderaan. My words will be sweet as honey. But be wary. To reach Rihanna Rist, you'll have to contend with the deadliest assassins on Alderaan. Good luck, Sith. Az igen. I hope your search is going well, my lord. Kicsit bugos volt a ruhája a gárdnak. És még mindig. Hú. Srác. Szólj a fejlesztőknek, hogy kezdjenek valamit az utcaddal. Eléggé szétcsúszott. Meg most is. Kicsit valaki itt masszív tudatmódosítószereken. Ja, az Égárd. Igen. Jó, hát az nálad is, nem csak nálam. Kicsit el volt csúszva a gatyája, mint a kurva anyja. Hát az odaszögezték valahol a levegőbe, és akkor az így gyúlott, mint a rágógumi. Igen. Az ő digitális póráza.
És akkor ez így ennyi. Ez nagyon tökéletes. Ha az volna minden álmot, hogy ide eljusse, bátran rákattintatsz már ezek után. Úgy látom, nagyon szimpatikus lettél ennek a 3 őrnek. Micsoda följáró. Varják a testemet. És egyébként lekophatnának, mert itt most meg tudunk elnézni, videózni. Ja, mert hogy itt be kell menni, mi? Teljesen jó. I lost you there. Hát, hogy meghasolt a levegőbe. Na. Szóval. Linda oldalra is mindenki. Kaptam. Ja, mész vissza oda. Elfáradtak a srácok. Nem. Hát tudom, hogy lőnek mindenit. Nézzel, itt a rakás meccset. Ugyanaz beleépült. Nem jó, fele megyek. Most nézem. Itt van. A lift. Ja. Az riszt. Ja, hogy ez ilyen látszatlift. Hát gondoltam megnyomod, azt megyünk valamerre, aztán jó, nem történt semmi. Ja. Az igen. Milyen lövedék volt ez, kérem szépen. Tudod, hogy lehet mozogni a Thundering Blast-tal. Ja. Tudod, hogy lehet mozogni? Tehát így. Ja, ritkán használom. Hát én az egyik amiért a tükröz kell. Nyilván single target. Hát igen. Ja. Ups. Itt kell jönnünk, itt egy zenet, milyen? Hát úgy vagyunk kint, hogy benn vagyunk. Hopp.
Be kell menni a házba, vagy mi? Aha. Néz ki. Nem mondom bebaszni a part. Ja, hogy ilyen... Aha. Érzékletesen igényesen. Kés a bajba. Hoppá. Megjöttünk. Congratulations, Sith. Ó, You've köszönöm. broken into my home, butchered my assassins, and forced your way into my personal chambers. Can I at least offer you a drink before you start making demands? Hát még piával kínál, be is szarsz. Let's skip the drink, and you can tell me about this hollow. Well, well. Let me guess. You dug this hollow out of some dusty archive in House Older. Let's just say that his Royal Jedi-ness Nomar Organa and I are ancient history, and leave that dead dog buried. Tell me about Nomar Organa, or die. You think because you are Sith you can intimidate me with threats? I've seen more of war than either you or that little bird Thule, and you won't get anything out of me without a fight. Az igen. Figyelj, neki van egy karja. Akad. Nem sokra ment a karda. All right. You win. I'll call him. Nomar Organa's not worth dying for. But then I want you out of my home. Jó, hát persze ez csak úgy megy. Call Nomar Organa and I'll go. Let me bring him up. Rahana, what a surprise. I know. It must be. Nomar, there's something I need to talk to you about. Go ahead. Anything I can do. Anything at all. Not like this. It's a favor I need, here on Alderaan. I was hoping we could meet. Of course. I can be there in a few hours. The old place? Yes, the old place. Thank you. There. Are you happy now? Tell me about this meeting place. I'll give you the coordinates, but I won't come with you. And you'd better get out of here. The meeting spot is in an underground cave near House Cortez. But the entrance tunnels are filled with Csillagok. So good luck. Még rásokkoltok egyet, nem kapok érte. You're trying to get me killed, is that it? Level 2-esek lettünk. Dark Side-ba. Világosabb lett a bővünk. I can't say I'd miss you, Sith. Now get out of my house! Wow. Micsoda ruha. Itt valakit fogva tartanak, az meg ki? Túl prisoner. Figyeled? A résztek egy túl prisonert fogva tartanak. Szabadítsuk ki. Hát, nem hiszem, hogy ki lehetne. Nem látok a konzolot személyzőt. A szabadítás nem a szitek műfaja. Ja. Go to the meeting place. Tehát ezek konkrét találkhelyre kell menni. Yeah. Akkor jó. Ja, várjuk a jetit. That's right. Ezt jól alaposan megöljük. Vagy kifogadjuk a titkairól. Hát a titka az volt, hogy majdnem megősült. Hát ez nem érinti a Empire-t annyira, vagy igen? Nem annyira szaftos. Hát most kit érdekel most? Nem? Én nem tudom. Megjelne
az Empire magazinban, hogy az egyik Öcsém, Jedi fú, mester. hallod, Majdnem ráadásul orgánál, vazze. Hát hallottad? Hát az a eléggé, szomszéd fűszeres kisrác, az orgánál, kínos. Jedi bazd Eléggé meg. kínos. És majdnem megházasodott, hallottál ma ilyent? Vaz, azt a kurva. Tudod, csak a Jedi rend meg ne tudja, és bedobni ezt az újságot a Jedi rendnek a Ki tudja, lehet, hogy a Lord Zest pont ez érdekli. Lehet, hogy bele volt zúgva a srácba. Amikor Budin ül, éppen dolgozza ki magából a sötét oldalelejes Igen. akkor éppen ilyeneket szeret olvasgatni. Lögdösi tovább így a Facebookot, hogy még az infók. Így van. Ja, rég elvesztett szerelme kivel kavar éppenséggel, rá hasonlít, és még kiderül, hogy egy Jedi is, bazd meg. Oh. Jedi, azt tudom. Hát, ez geniál. Meg a barlang végéig, de nem vagy teljesen megint arra, hogy itt lesz bármi. Hát ez csak a kezdet. És bizony, hogy a végén még már lesz. Akármi is megtörténhet. Például, hogy még több hangyát kell megölni. Hogy mondd, hogy tele lesz ilyenekkel. Hogy mondjuk valaki? Ott van a Nomár orgána. Eljött. Reménykedek plusz a Quickfilmsba, de helyette egy Brazer kardot kap a seggére. Brazer kardot? Na, végre. Clever trick, Sith. Getting Rahana to call me down here like it was some sort of emergency. But frankly, I'm insulted. Where's Rahana? You've gone to no effort to disguise your trap. You came, and that's all I need. We Jedi will wipe the foul blight of the dark side from the galaxy, and restore order wherever the Sith would sow chaos. I see the trap you have laid out for me, but I do not care. I cannot permit that vile artifact to fall into Sith hands. Unlike you, I am a person of principle. Killing you will be such fun. The light will prevail, Sith, even against darkness as black as yours. Az igen. Hát az lelökött. Ó, egy te rohadék. Azt nem hiszed el szárazon. Kaptam 150 pontot azért, hogy visszaesítettem ezt a vidácot. Én is tudok ám lögdösődni. Not your time yet. Sith,
so sorry to interrupt. I hope your meeting with Lady Wrist went well. I was able to persuade her to my way of seeing things. You'll have your artifact soon, then. I'm glad to hear it. Like I said, I'm very sorry to trouble you, but we have a problem on our hands, and you may be the only one who can solve it. Tell me the situation and I'll see what I can do. Oh, thank you. I have intelligence that Organa is preparing a reprisal for your raid on House Alder. According to our spy, Organa has assembled a contingent of Jedi to attack House Thule. I sent Ertl and his Sith to investigate, but they haven't returned. You should have asked me first. I didn't want to impose. I had no idea Organa's Jedi was so powerful. Please, all I ask is that you locate and take out Organa's Jedi contingent within House Organa before they have a chance to strike. And if you could find out what happened to Ertl and the other Sith, I would appreciate that as well. But the Jedi are first priority. I have better things to do. How could you? I assure you, Sith, once this is over, House Thule will be renegotiating its relationship with the Empire. I hope you find what you seek, Sith, and I hope it's worth it. Te is visszautasítottad a retek vivancot 150 sepét pontért? Én is. Tudod, kit ugráltat. Hát elég ennek a lorzásnak itt tüzélni. Ennek is legszívesebben a... Kapta vissza kézből a poponttal. Tudja meg van. Igen, lorzásnak is állni ugrálunk. Annak is jára. Lassan érne nekünk a lordság, úgyhogy... A dárzás akarom mondani. Már nagyon kihúzta a gyufát már. A dárzás is úgy, hogy... Ez meg ez is, nem tudja egyébként. Ez nem tudja, hogy hol van a helye. Ha már itt tartunk. A bogár mindenségit. A bogárok sem vannak panaszok. El vannak teljesen. Szabad, hogy kerülni kell lefele. És mi van, ha itt leugrunk? Le lehet? Nem tudom, hogy tudsz. És itt valahogy föl... Aha. Megtaláltam a... Letriáloztam itt. Azt szerintem fönn van ott a francba, ezen a leomlott hídon. Ha tippelni kell. Az lehet. Viszont azt szerintem itt nem tudja átmenni, hogy át lehet. A híd alatt át lehet menni, hogy kerülni kell. A híd alatt át lehet menni, persze. Ezzel kell elbosztúzni magadra. Ezért, hogy már ugye megszerezzük a kulcsot. Ja, hogy ez egy repülő? Organa cucchoz. Ja, úgyhogy most megszerezzük az artefaktot. Megpróbált minket rávenni, hogy még ott takarítsuk ki a jetiket rá. Persze. 150 setét, azért 150 setét. Írjon levelet a szakszervezetnek. Így van amúgy. Hát. Na most ez a kérdés, hogy ugyanide jössz te, vagy másik? Majdnem. Kaptunk egy nadrágot ismételten, ami nem fér bele az inventoriba. Jó. Igen, fönn vagyunk a hídon. Igen. Mert az jó. Itt egyébként vannak Jedi, csak mondom. Előfordul, ja, ott van egy... valami. Így kaptam, az ilyeti. Ott egy Jedi Protector volt. Csak volt Protector. A robotok is vannak, nagyon jó. A sötét oldalon nem lehet docolni, még egy droidnak se. Ezt már csak a
Hogy is hívják? Andronikus bahátunk már csak tudja. Inventory full. Aztán van az olyan tudja. Ez teljesen jó. Itt nem szabad pofára esni, mert akkor az nagyon fájni fog, mert mély a szisztémának. A Sith témán. Ja, Sith témának, szisztémának, ja. Nagyon kiadta. Van egy olyan érzésem, hogy ebben még nincs vége. Republic, az is nagyon Republic. Jedi Warbetés. Ennek megjelent megjelent. Hát dobálózó itt az erővel. Ennyi. Nem tudsz menni. Ugye meghekkeljük a lejáratot. Ennyi volt. Volt nincs. Hoppá. Wars and Droids. Mégis őrülsz. Micsoda ellenállás. Warden megbaszt hiszem én is. Most Hogy itt az adtok ennyien. Nem lehet főlökni. Ő nem az a fajta. Meg ütőget. Elég sokáig bírta. Na. Miért nem bírtam? Még van mindjárt más. Ha nem megy erővel, akkor bazd meg még többet. Bazd meg villáma, igen, hát én is ezt akartam. Ezt tanították a Sith suliba. Ja. Ez volt az első szabály. Baszd ketté, baszd fel a kéket. Ja. Jó Sithhez való módon megadok egyébként mindenkit. Érted? De már megszólnak a Sith suliba, haza felmegyek és kérdezik, hogy megadtad az összes mocskos Jedi-t, és mondom, hogy meg. Hát, majdnem. Csak amelyik az utamba állt. De azt nagyon. Azt nem mondta, hogy az Order Story ennyi volt. Nem tudom. Megadom a Jediket. Ja, még izét túlórázok? Ne, mindenkit megadok. De nem azért, mert csaj kért, azért, mert én akarom. Annak azt mondta, hogy biztos, hogy nem. Aha.
Csak itt érzed a pálvát, kicsit meg kell nekik adni. Van itt egy pár, amúgy. Sith. Colonel Nyses, a word with you if I may. I'm a very busy Sith. Don't waste my time. A short while ago, Imperial Command received word that Lady Elana Thule asked you to raid House Organa, and you did not do so. Is this correct, or have I been misinformed? Lady Thule thought she could order me around like a servant. It always amazes me that you Sith can be so powerful and have absolutely no grasp of politics. Your inaction has directly resulted in the death of Lady Elana Thule and several other prominent members of her house. And thanks to Lady Elana's untimely demise, the Empire's plans on Alderaan have been seriously endangered. De amúgy szép nagyot lehet esni. She was offered exile or death by House Organa's Jedi. She made her choice. And when the time comes to report to the Grand Moff why the Republic was able to control Alderaan, I will not take the blame for Sith recklessness. I would expect nothing less. As long as we understand each other. Good day, Sith. Na most végeztem. Hát az őrület. Nem hagytam szemtanúkat. És hova kell menni? A hangárba. Utána meg beszélgetsz ezzel a jó tétlélekkel, aki vár a hangárba. Utána a hajónak a holoterminálján kell kommunikálnia. Góréval gondolom. Apprentice, you have a lot of nerve even coming back to this ship. Utána. Answer me this. Are you insane? De itt egyből a Incredibly stupid. How could you not help húzzak Lady fel Elana a Thule? ütítő hangár akármi. A Sith bows to no one. You are lucky I am not present in the flesh, Apprentice, or you would bow to me. I'm sorry. Emotion should be channeled into real power, not wasted on senseless rages. You did well to secure the artifact, Apprentice, but there are gaps in your education. Why does that noble's death bother you so much? It's not Lady Thule's death that bothers me. It's your seeming lack of concern for your reputation. Your growth has been phenomenal, but with great power comes much unwanted attention. I will not always be around to protect you from your critics, Apprentice, and they will not all meet you face to face. Is there something you're not telling me? No. It is only the way of the Sith. No one lives Ennyi volt szerintem. Now that you found the Én neked itt lent kellett még bárkivel beszélni. A hangárba. We still have much work to do. Talán most meg fönt a hajón a Darzes zsongott, mint valami idegbajos. Tiszta ízt is picsa volt. Talán idegbeteg hülye. You're looking for Zash? Well, she's not here. Allow me to introduce myself. Darth Thanaton. Don't worry. Oh, it's a Darth I haven't done Thanaton. anything to your master. I'm far too interested in how this game she's playing will turn out. I've waited a long time to meet you. Your rise from the slave pens has been non-traditional, to say the least. I'm never going to hear the end of that, am I? No, you won't. Not until you convince your naysayers of your worth. I'm not concerned with your origins. The trials on Korriban are an honored tradition designed to sift out the unworthy. I trust they've served their purpose. I want to speak to you about your master. Are you still angry about the Scotia incident? The Scotia incident is the least of my concerns, or your master's transgressions.
Darth Zash is arrogant and reckless. The reckless have a way of defeating themselves in the end. When she finally self-destructs, be careful not to get caught in the blast. A young Sith should not associate himself too closely with a master like Zash. A young Sith can't get very far without a powerful master. You must seek your own way. Carve out your own victories. The cult you won on Nar Shaddaa was a good first step, but it's not enough. A Sith cannot live without a power base. Good luck. My child, your power has grown since we last met. Your strength will rise and shake the Sith. I feel it. Now, I have another gift for you. One that was dearer to me than even my life. My own lightsaber. Until now, lost to me. But through your great power in the Force, I have found it. You must claim it. So where do I find this lightsaber? I entrusted it to my faithful retainer, Jonas Escalus, the only servant who didn't betray me when Tulak Horde moved against me. He swore he and his heirs would keep it safe until the time that my heir would return to claim it. His heir is on Nar Shaddaa, working in one of the casinos there. Her name is Mila Escalus. Go to her and claim your inheritance. Teljesen jó, hogy össze-vissza. Lebasz a Darzás. Ja. Téged nem? De most hazudtam a izének, a Imperial Agentnek, hogy nem én voltam. Ja, hát ez...